Sziasztok! Oké, ez itt az Outlast. Nem folytatás, új játék. Új játék. Igen. Itt a történet. Majd megállítod, azt megnézed. Lesz benne basszás is. Hát attól volt írva, hogy szexuális tartalmat. Meg vér. Rosszat fogok elhogy. Ne bosszagj. Tegnap a Slenderman-től összeszartuk magunkat. Igen, szóval akkor itt mi lesz? Na, látod? Na, egy FPS! Egy. 14. Az előbb egy volt. Most lejjebb húzom a grafikát. Vetettem a magyarosítást, de nem működik. Hát azt nem működik. A feliratozás nem. De magyar. A menü magyar, de meg a izék és a dokumentumok. Ezt nem tudod átugrani? Nem, ez már átment. Hova az már? Elment a rádió. Mount Massive Asylum. Kicsit fosni fogunk. Kora reggel. Ezt este kellene játszani. Ja, én persze este Outlast bétát, vagy demót, vagy mit néztem. PewDiePie-tól. Kicsit. SMS. Ez a tiéd, vagy az enyém? Ez a tiéd. Na, kezdődtem, aló! Ez nem működik a magyarosítás. Hát mondtam, hogy a dokumentumok az mennek. Ja. Na, mindegy, majd elolvassátok. Le lehet állítani a videót. Jaj. Igen, most vinünk. Kamera minden játékba kell. Slenderman-től kezdve a... És mindenkinek Full HD kamerája van, értem? Úgyhogy nem... Lehakítom a telefonodat. Ki? Kicsit lefagytál. Jó van. Remélem nem fog laggolni. Oké, ez nem laggos, ahogy látom. Nem laggos, ugye? Én nem látom. 17 FPS! Na, jó van. Kevés a fény egy kicsit, és a webkamerám szereti a fény. Ott van valaki. Ez meg magad. Itt jönnek azok a szarok és megesznek. Vagy mit csinálnak? Igen, szarok Fölben. jönnek és megesznek. Ha fölkap, vagy mit csinál? Nem tudom, tegnap néztem, de az még nem úgy Jó, volt. hogy googolok. Ja, igen, az a PewDiePie. Ott kell fölmászni, Azt tudom. elvileg. Ennyit láttam belőle őszinte. Én a bétáját Szóval- végignéztem. Az nem béta volt, vagy... De ott a PewDiePie Demo. máshol ment. Vagy itt ment az elején. Mindegy. Na, Rendszer frissítés. én sem tudom, hogy mit fog történni. Szerencsére. Akkor a hívfémet is egy lesz. Oké. Ez direkt van így, hogy így... Várjál? Igen, azt ugrani kell. De nem, várjál, csak valamit át akarok állítani. Ez a Viszins, vagy mi a neve? Grafika. Felbontás. Mozgás, elmosódás, tiltás, az volt ez. Oké, itt felmász. Na, így egy kicsit jobb a fény. Az van. Igen, itt kiég az Oké. idő. De nem mond, mert én sem tudom. Innentől már én sem. Oké. Oké. Elem. Nincs más? Nem. Nem tudom, ezt már nem néztem. Nem, de néztem, de nem emlékszem. Jaj! Miért néztem föl? Anya, te vagy ez? Ez az a alapon? Nem.
Meg tudunk ide menni? Nem, zárva. Fogja az ajtót bentről. Oké, akkor ezt inkább be is zárom. Oda kell. Nincs valami? Na, lesz egy Hoppá, darab. elem. Ó, milyen szép. Igen, az egy darab. Gondolom én. Vagy egy pélú. Azt mondja. Na, ma összeférsz. Másik nem. Ott van a csávó. Kapcsolod le a kamerát. De nem, ilyenkor nem megy, hogyha izé. Csak hogyha infra megy. Akkor megy a illata. Az de gond. Erre miért nem emlékeztek? Igen. Azok fej. Igen. Igen, és ott van felszúrva. Itt írtál rám tegnap. Föl van szúrva a csap. Az kell. Az ott mi? Az ott a csávó. Okay. Itt halt meg ki. Nem itt halt meg ki. Remélem nem ide kell menni. Oké. Nem oda kell menni. Jó. Már én is tudom. Ide sem. Akkor oda Itt mi? döglött meg PewDiePie. Le fogsz esni, le fog dobni. Ez benne van. Azt ki. Igen, holnap csávó kezel. Visszapara. Ki vagy? And who are you? And fuck you. Oké. Ki vagy, ezt kérdez. Na. Mit csinálsz? A videó. Meghagyhatja. De ezt nem én mondtam. Hogy védd meg az életedet, Igen, mert hogy megesz, megöl. nem, hogy van mit látnod. Nem azt mondja. Oké. Remélem a kamera nálunk van. Nem A kamera nálunk van, azt hiszem az elemek, ott kéne lenni ellennek, ahol ott feküdtél. Itt nincs semmi. De jó, ez itt már nem az, ami a demo volt. Ja, ez már másik. Egy izé. Ez már itt tovább van. Na, miért szorultam be? Ma szorultam. Egy dokumentum. Most ezeket nem nézem meg. Na, van 4 elemünk, az jó, mert Sok elfog itt vagy. nem kapcsolom be a izét, mert minek látok. Itt kell tovább jönni? Dokumentummal megint. Na, mi volt ez a lag? Kihajolás? Jaj, de minek kell kihajolni? Itt ki kell. Jaj, ne. Megugolj. Na, tessék meg annyi. Ez az a nő! A Milyen? sós patak. Ez kemény. Ki vagy, tesó? Azért tényleg ki van. Ö. Oké. Nincs semmi baj szerintem, szóval mi elveszünk. Mi jóba vagyunk. Ja, mi jóba vagyunk ezekkel. Nem szeretnélek bántani.